úton. Távolban fehér turbánt öltöttek a hegyek, a fák hófehér csipkés köntösbe pompáznak. Az útmenti bokrok piros bogyóit dércsítte, a szél fehér fátylat lenget az útvele. Varjú rebben közelgő zajra az ágról, elrugaszkodva szárnyába hóport szórva, nyomában fénysugár fáradtan fergődik át a hósúlya alól megnyíló ágak közül. Piszkos szürke felhők, mint gubancos vattacsomók lógnak az égen, komoran reménytelen borongos hangulatot idézve, a még erejét fitoktató kései zordtélnek. A füsttarajos felhők mélyen leereszkedve, közeledve a messzeségből, az idők kanyarulatából, misére hívó harangszó hangja kondulva hal el, süllyedve, emelkedve, nehéz himbálózással száll tovább. Jajgató, hideg havas kása veri a zsalugátereket, füstkarikákat lövel a falu fölé, a fehéren meghúzódó zsindelyesek kéménye. Közben a vándor pattogó fahaságokról álmodik. Öreg este lett. Csillagos csend lepellel a tájra, nesztelen léptekkel osont a házak közé az éj. Hóporból öltött köpönyeget, úgy sétál végig, kelletve magát a néptelen utcán a szél. Majd fut a dombok mögé hevesen, valahol ablaktáblákat vergesve, recsegve, hol megpihenni készül a nap az ég alján, vörösre festve útját a föld horizontja.